Sziasztok, Varsás Dániel vagyok a Cloudtender-től. Mi hivatalos Google Cloud partnerként segítünk magyar cégeknek abban, hogy a Google Workspace ne csak egy előfizetés legyen, hanem egy jól működő, biztonságos és hatékony vállalati rendszer. Foglalkozunk bevezetéssel, migrációval, támogatással, oktatással és egyedi automatizációkkal is. Ebben a videóban egy konkrét példát fogok mutatni, hogyan lehet árajánlatkészítés szinte teljesen automatizálni a Google Workspace és a mesterséges intelligencia segítségével. Ha egy terméket értékesítesz, ismered a helyzetet. Beérkezik napi 10-20 érdeklődő e-mail, mindegyikre kézzel keresel árat, kiszámolod az ajánlatot, megírod az e-mail, csatolod a PDF-et. Ez ajánlatonként akár 15-30 perc is lehet. Közben pedig ugye a konkurencia már válaszolt, a te ügyfeleid már várják a választ. Mi lenne, ha ez az egész automatikusan történne? Az e-mail beérkezik, és egy percen belül kész az ajánlat. Lássuk, hogy működik ez. Az ügyfél ír egy teljesen szabadszöveges e-mailt, nem kell űrlapot kitölteni, nem kell pontos termékkódot tudnia, ír, ahogy neki természetes. Tehát beérkezik egy ehhez hasonló, teljesen szabadszöveges e-mail mindenféle részletes adat nélkül. A rendszerünk mesterséges intelligenciával elemzi az e-mailt. Másodpercek alatt kinyeri belőle, hogy ki az ügyfél, mit keres, milyen paraméterekkel, tulajdonságokkal, hova kéri, bármilyen megfogalmazást megért, ért magyarul, angolul, de a rövidítések sem okoznak neki gondot. Ha az érdeklődő nem ír pontos termékkódot, az AI a katalógusból kikeresi a legmegfelelőbb terméket, megnézi a paramétereket, például teljesítmény, típus, méret, de ez illeszkedhet bármilyen szolgáltatásra és annak tulajdonságaira, és végül kiválasztja a legjobbat. Ezután a rendszer közvetlenül a webáruházunkból kéri le a friss adatokat, az aktuális árat, valós készletinformációt, termékképeket, minden napra kész, nem pedig egy régi, elavult Excel táblából szedi az adatokat. Az adatok automatikusan bekerülnek a céges ajánlatsablonba, termékkel, árakkal, áfaszámítással, szállítási díjjal, szállítási díj kalkulációval, mindennel, minden a helyére kerül. A végeredmény pedig egy professzionális PDF. A rendszer elkészíti a Gmail piszkozatot a PDF-fel csatolva, és külön értesítést is küld neked. Neked csak annyi a dolgot, hogy ránézel, és ha rendben van az ajánlat, akkor csak a küldésre kell kattintanod. Az eredmény? Ami eddig csak fél óra volt, az most kevesebb, mint 1 perc. Naponta 2-3 óra a megtakarítás is. Elérhető ezzel a rendszerrel gyorsabb válasz, ami több megrendelést jelent. Nulla elírás, nulla emberi hiba. És akkor nézzük meg egybe a teljes folyamatot, mert eddig csak ugye a részeit néztük, egyben még nem láttuk az egészet. Szóval beérkezik az ügyfél e-mailje, ezt a Gemini elemzi, megállapítja, hogy ajánlatkérése egyáltalán, majd eldönti, hogy van-e pontos termékkód, vagy intelligens keresésre van szükség a katalógusban, mint ahogy azt korábban láttuk. Ezután a rendszer lekéri a friss webshop adatokat, elkészíti az ajánlatot, létrehozza az e-mail piszkozatot, és a végén már csak jóvá kell hagyni a küldést. Vagyis nem különálló eszközökről beszélünk, hanem egy teljesen összekötött automatizációról. Ha érdekel, hogyan tudnád ezt a te cégedben bevezetni, legyen szó bármilyen termékről, vagy webshop rendszerről, vagy bármilyen más automatizációról, keres minket bátran. A jövőben egyébként számíthattok még videókra tőlünk, újdonságokkal, saját fejlesztésekkel, Google Workspace tippekkel, úgyhogy kövessetek be, és köszi, hogy megnéztétek.